Az Open Info vendége dr. Marina Drákovics, a Szvéti Víd Kórházból még egy sikeres munkáit sorozatban elnyert díjak közül. Jó estét kívánunk és üdvözöljük Önt, jó estét! Köszönjük szépen, hogy időt szakított számunkra Bosznia-Hercegovinában, már sokan tudják, mennyire ismert a Szvéti Víd Kórház, hiszen igen gyakran emlegetjük. Ön már számos díjat nyert el, most azonban egy igazán értékes díjat kapott munkájáért. Milyen díjról van szó? Kimagasló világ elismerés, amelyet mi a Szvéti Víd Kórház, de különösen Pavel Rozsivál professzor érdemelt ki eddigi munkájáért, valójában a díjat ő érdemelte ki a fakoemulzifikációban, illetve a katarakta műtét és a refraktív eljárások egy új megközelítésének megalapozásáért. A díjat nemrégiben a Milánóban megtartott videokatarakta refraktíva megnevezésű nagy világkongresszuson adták át. Tehát a kongresszust egyidejűleg a katarakta műtétnek a refraktív eljárások, illetve a dioptria korrekció területén a legnagyobb, legtekintélyesebb beavatkozásnak szentelték. A professzor nyerte el a díjat gyakorlatilag egy olyan munkáért, amelyet a mi munkánkat a Szvéti Víd Kórházban való sok évi munkát tükrözte. Emű idén nyáron Koppenhágában megtartott kongresszuson került bemutatásra. Ennek során hihetetlen nagyszámú érdeklődést tanúsítottak a világszerte ismert és vezető oftalmológiai intézetek részéről, rengeteg elektronikus levél érkezett. Elhangzott a kérés, hogy a tanulmányokat mutassák be a kongresszuson, ahol összejöttek a nagyvilág tekintélyek, és Pavel Rozsivál professzornak ítélték oda e nagy tekintélyű díjat, amelyet Milánóban adtak át. A nagy tekintélyű professzor gyakorlatilag a binokuláris műtét, a katarakta mindkét szemen egyszerre zajló aktusban való műtét megalapozója. Különböző életkorban, néhány hónapos csecsemőtől kezdve 99 éves korig. A világ ezt felismerte, úgyhogy ez minket is kedvezett, kedvezően ösztökélt új kihívások és új díjak elnyerésére. Egészen biztosan dr. Pavel nemrégiben, miután a díjátvételét követően visszatért Belgrádba, hangoztatta, mennyire fontos számára ez a díj, ezt tekinthetjük meg adásunk folytatásában. A múlt héten Milánóban voltam, ahol már évek során megtartásra kerül a Videa Katarakta Refraktíva megnevezésű kongresszus, amely a szemlencse műtéttel és refraktív műtétekkel foglalkozik. Több ízben jártam már e kongresszuson, amióta az excimer lézerrel dolgozom, vagyis már több mint 15 éve. Idén ismét alkalmam volt odautazni, és munkámat felkínáltam a kiváló sebésznek, a világ legjobb sebészei egyikének, dr. Buratnak, akit mindenki ismer. Milánóban dolgozik, én felkínáltam neki a lencse bilaterális műtétjét egy aktusban. Ez azt jelenti, hogy a műterembe való lépést követően mindkét szemet megműtjük. Ez ideig nem volt túl gyakori. Mi ezt megkezdtük már 15 évvel ezelőtt, több ízben sikerült, és a betegek meg voltak elégezve. Ez igen jó módszer, ha a láncser refraktív multifokális műtétjét alkalmazzák, mert az ember azonnal két egyforma szemet kap. Ha a műtéteket egy hónapos eltéréssel végzik, az emberek néhány hónapra van szüksége, hogy alkalmazkodjon. Így viszont azonnal eredményes lesz. Ezen kívül egy alkalommal utazik a kórházba, ebből kifolyólag kisebb a közlekedési baleset bekövetkeztésének esélye is, stb. A milánói kongresszus résztvevői számára ez igen érdekes volt, hiszen ritkán találkoztak ilyen módszerrel. Ezért nyertem el a díjat a hozzájárulásért, ez lett a fő előadás. Ha a műtétet csecsemőkön alkalmazzák, mindenki tudja, hogy teljes érzéstelenítést kapnak, és a műtétet egy aktusban bonyolítják le. Az eddigi vélemények szerint a felnőttek esetében jobb, ha külön-külön végzik a műtétet, mert úgy vélik, hogy az egyik szem eredményéhez alkalmazkodik, a másik szem a dioptriát illetően. Mi kitűnő biometriával rendelkezünk, az egyik szem kitűnő eredményei miatt úgy döntött,
hogy egy aktusban bonyolítjuk le. Az egyik szem eredményeit sohasem alkalmazzuk a másik szemhez, és hozzá kell tennem, hogy ez így felelősségteljesebb, és engem még jobban ösztökél a jobb eredmények elérésére. És szerencsére a 3000 beteg esetében nem fordult elő semmilyen szövődmény, ezért úgy hiszem, hogy jobban oda kell figyelni, és mindkét szemet egy aktusban ellátni. A díj nagyon jelentős és nagyon értékes. Mik a további tervei? Már új nagy vállalkozásokra gondolunk, van is rá lehetőségünk valójában. A mi központunkban igen súlyos, szinte megoldhatatlan esetek érkeznek, ami számunkra Rozsivár professzor számára mindig egy új kihívás, amely mindig egy új megoldásra vár. Az emberek olyan gondolattal érkeznek, hogy mindennek vége. Mi azonban mindig új műtéti lehetőségeket lelünk fel, hogy visszaadjuk az embereknek a látásukat. Remélem, hogy jövőre újra itt találkozunk, egy új elnyert díjjal. Olyan az elképzelésünk, hogy egyes olyan specifikus oftalmológiai problémákat bemutassunk és megoldjunk, amelyre ez ideig még nincs megoldás. Mi azonban már nagyon jó eredményeket írtunk el. Ezt szeretnénk bemutatni. Egészen biztosan. Íme a nézőknek is alkalmuk van az Olaszországban odaítélt díjat megtekinteni. Még egyszer gratulálok önnek, és sok szerencsét kívánok további munkájában. Köszönöm önnek, hogy vendégünk volt.